Köszöntöm a kedves nézőket, sziasztok! Hideg front vonult át fölöttünk az éjszakai órákban, záporok, zivatarok megerősödő szél kíséretében, és a front mögött hűvös levegő érte a hazánk térségét, így felfrissült a Kárpát-medencében a levegő. Holnap változatlanul ez a hideg levegő, ami a front mögött érkezett, alakítja majd időjárásunkat, így mérsékelten meleg időre számíthatunk. Kettő viszont már melegebb levegő érkezik fölénk, sőt a hét végén annyira meleg lesz az a levegő, hogy akár forróságra is számíthatunk majd. A hőmérséklet előrejelzés azt mutatja, hogy a front mögött érkező hideg levegő megérkezett a Kárpát-medence térségébe, és itt tartózkodik majd fölöttünk még holnap is, emiatt lényeges hőmérséklet változás hétfőn még nem várható. Utána viszont nyugat felől enyhébb léghullámok érkeznek majd a Kárpát-medence térségébe, és ez az enyhülő, melegedő levegő alakítja majd a hét hátralévő időszakában időjárásunkat. Az éjszakai órákban csökken felettünk a felhőzet, mindenütt kiderül majd az ég. Csapadék nem várható, valamelyest gyengül majd a légmozgás, de teljesen nem fog leállni majd a szél. A legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet pedig általában 7 és 14 fok között várható. Holnap a Dunántúlon sok napsütésre számíthatunk, az ország keleti részén viszont erőteljesebb lesz még a gomoly felhőképződés, így itt elszórtan akár futó záporok is előfordulhatnak még. Ismét megélénkül, sőt a Tiszán túlon meg is erősödik majd az északi szél. A legmagasabb nappali hőmérséklet a maihoz hasonlóan 21 és 26 fok között várható. És ha a folytatást nézzük, azt láthatjuk, hogy megérkezik a meleg levegő, emelkedik napról napra a nappali felmelegedés mértéke, olyannyira, hogy a hétvégén akár a 35 fokot is túllépheti majd több helyen is a hőmérséklet a délutáni órákban. Meleg lesz az éjszakai órákban is, és számottevő csapadék egészen a hétvégéig nem valószínű. A hétvégén viszont majd egy picit változékonyabbra, illetve majd a jövő héten változékonyabbra fordulhat időjárásunk. Egy hideg front érheti el akkor hazánk térségét, és ez majd talán megszünteti ezt a nagy forróságot. De ezzel köszönöm figyelmeteket, amennyiben további előrejelzésekre vagytok kíváncsiak, kövessetek bennünket elérhetőségeinken. Sziasztok!